Jó reggelt! A mai téma a boldogság, hogy mitől boldog az ember. Lukács evangéliumát olvassuk. Amikor ezt mondta, a sokaságból egy asszony hangosan így szólt hozzá. Boldog az anyaméh, mely téged hordozott, és boldog az emlő, mely téged táplált. Erről így felelt. De még boldogabbak azok, akik hallgatják az Isten beszédét, és megtartják. Sokat hisszük, sokan hisszük, hogy az eredmény volna a lényeg, hogy a gyümölcs volna a lényeg, hogy attól leszek boldog, amit elérek. Attól leszek boldog, amilyen sikert építek, amilyen várat építek, amilyen gyereket nevelek, hogy ez volna a boldogság titka. Sokan hajtanak ilyen célokat, és sokan boldogtalanok és szomorúak ilyen célok miatt, hogy nem érték el őket, vagy akár talán már lehetőségük sincs arra, hogy ezt elérjék. Például akár, hogy gyermekük legyen, vagy például, hogy egy nagy sikeres valamit építsenek. És Jézus nagyon tisztán és világosan mondja itt azt, ami egyébként a tapasztalatunk sokunknak, hogy a boldogság titka nem az, hogy mit építünk az életben. A boldogság titka, hogy hogyan éljük az életünket. És aztán az, ha mi helyesen éljük az életünket, az majd gyümölcsöket hoz. De nem tudjuk. Magokat vetünk, és nem tudjuk, hogy milyen gyümölcsöket hoz. És nem lehet a gyümölcsöket viszonyítani egymáshoz. Nincs jobb gyümölcs, szebb gyümölcs, értékesebb és értéktelenebb élet ilyen szempontból, hanem megvalósított élet és elásott talentum van végeredményben. Ez valahol a lényege a jézusi példának, a jézusi tanításnak, hogy meg kell a talentumainkat valósítani. Ki kell a talentumokat bontakoztatni. Még boldogabbak azok, akik hallgatják az Isten beszédét és megtartják. Hallgatni értelemszerűen hallani kevés. Befogadni. És azt fogadta valóban be, aki e szerint él. És ez a boldogság titka. Ez az úton haladás titka. Út és igazság és élet. Az életre vezető út az igazság. Az ábra is, amit itt mutogatok, erről szól. Az igazságról szól. Hogy mi az igazság, mi ma az igazság. És akinek az sikerül vállalni, hogy ma az igazság, az egyre jobb igazságokat talál. Tehát, hogy a játék nem úgy működik, az én tapasztalatom szerint az életjátéka. Nem úgy működik, hogy ülünk itt valahol fiatalkorunkba, vagy fiatal felnőttkorunkba, és rájövünk a lehető legnagyszerűbb célra. Nem tudunk rájönni, mert nem tudjuk látni, mert nem tudjuk érteni, mert nem vagyunk rá kész. Hanem ez egy evolúciós folyamat. Ahogy az ember átmegy a fogváltáson, meg a pubertáskoron, meg a pályakezdésen, meg a párválasztáson, ugyanígy aztán tovább. Korszakok vannak, amiken átmenve egyre igazabb célokat találunk, és az az ember, aki ezt aki nem tudja felvállalni azt, amit ő valójában most a legnagyszerűbb, legigazabb célként magában érez, elakad. Elakad, szenvedni fog, és boldogtalan lesz. Isten beszéde sokaknak nem hallható. Ugye itt ez hangzott el, hogy még boldogabbak, akik hallgatják az Isten beszédét és megtartják. Isten beszéde sokaknak nem hallható. Azért nem, mert túl nagy zaj van a fejükben. Azért nem, mert magukkal vannak elfoglalva. Az emberek nagy része magával van elfoglalva, és ebből kifolyólag nem hallhatja a Jóisten beszédét. És ezért fontos nem a füldugót kivenni, hanem tényleg pokolra menni, megtudni azt, hogyha sokan vannak abban a konfliktusban, hogy elvileg tudnak valamit arról, hogy mi lenne a helyes, mert megtanulták itt tanórán, vagy a szüleiktől, vagy mindegy, hogy. És ugyanakkor meg vannak vágyaik, amiken nem jutnak túl, nem látnak túl, de megengedni, megtapasztalni, meg nem tudják őket. Ezért kell nagyon erős közösség a vizonjáráshoz, és ezért van, hogy az emberek nagy része képtelen vízen járni, hanem pokolra kell menjünk. Tehát meg kell tudjuk, meg kell tapasztaljuk. Az, hogy mi lesz, hogyha merjük a vágyainkat követni. És mindez azért történik, hogy eljussunk oda, hogy halljuk az Isten beszédét.
Az, hogy valóban hallani kezdjük az Isten beszédét, az akkor van, amikor a fülünk már nyitva van rá. És utána próbáljuk, és aztán utána tudjuk megtartani. És az még jóval később van, és bukdácsolás a jelen ideje ennek a megtartásnak mindenkor. Talán egyre kisebb amplitúdóval, de mindenkor bukdácsolás. Boldogabbak azok, akik hallgatják az Isten beszédét és megtartják. Így lesz az ember boldog. És aztán, ha az ember boldog volt, utána lesz szent. A boldog ember kiteljesíti a talentumait. Ettől boldog, hogy halad az életben. És az ember, ha egy életen át haladt, annak eredményei lesznek. A szent ember az, aki egy életen át haladt, és az életének eredményei vannak. Nem volt itt hiába. Így értem ezt, amit mondok mindig a videók végén, hogy legyünk együtt szentek. És ennek egyedül egy módja az az, hogy kövessük a példát, Jézus példáját, és így értem, hogy lásd az arcot a napban, és lásd magadat az arcban, és lásd, hogy ez a lehetőség, ez a potenciál mindannyiunkban. Mindannyiunkban. Hallani, hallgatni, megtartani. Csodás napot nektek, legyünk együtt, szentek.